Ebben a videóban azt nézzük meg, hogy hogyan zajlanak a klinikai gyógyszertesztelések. A gyógyszerek világa, azok fejlesztése így vagy úgy mindannyiunkat érint, hisz nincs olyan készítmény a patikában, ami ne esett volna át az engedélyeztetés hosszú és szigorú folyamatán. Ennek a folyamatnak az egyik legfontosabb állomása, amikor egy készítménynek először vizsgálják az emberi szervezetre gyakorolt hatását. Budapesten működik egy klinika, ahol ezek az úgynevezett First in Human vizsgálatok zajlanak, úgyhogy elmentem és megnéztem, mi történik itt a gyakorlatban. Így talán mindenki teljesebb képet kaphat erről a nagyon érdekes és kevéssé ismert témáról, és talán sikerül helyre tenni pár a területhez kapcsolódó ellentmondást is. A budapesti klinikát, ami a Péterfi Sándor utcai kórház területén található, ennek majd még lesz jelentősége, Egyházi Anita és Kemény Vendel vezetik. A klinikán Vendel visz majd körbe, de Anita is végig ott segítkezik majd mellettünk, például egyből a kezdő PCR-tesztnél. Jó, akkor mehet is. Hát mit mondjak, Vendel nem bánt velem kesztyűs kézzel, de legalább az eredmény negatív lett, így célba vehettük az első állomást. Ez az a szoba, ahova minden a gyógyszervizsgálatokra jelentkező önkéntes is először érkezik. Tehát ez a szűrőszoba, és a legelső lépés az, hogy az önkéntest tájékoztatni kell a vizsgálatról, és az önkéntesnek egy tájékozott beleegyezést kell adnia ahhoz, hogy részt vesz a klinikai vizsgálatban. Ez a legelső lépés, addig míg ez a beleegyezés meg nem történik, addig még semmilyen vizsgálattal kapcsolatos tevékenységet nem végezhetünk. Tehát én ezt elolvasom, és akkor mondhatom rá azt is, hogy oké, és mondhatom is azt is, hogy nem. Hogy nem, így van. A klinikai egyes vizsgálatok egyébként a gyógyszerfejlesztés során leegyszerűsítve nagyjából a harmadik nagyobb lépcsőt jelentik. Az első lépés, mikor megjelenik maga az igény egy új terápiás területre, illetve hogy a gyógyszergyártó megtalálja az adott hatékonynak tűnő molekulát. Miután a molekula kikerül a Petri csészéből, a különböző szintű állatkísérletek következnek, és ha ezek alapján meghatározásra került, hogy milyen dózisban lehet elindulni humán vonalon, jön ez a klinikai egyes fázis. A majd 25 oldalas tájékoztató egyébként részletesen leírja, milyen készítményvizsgálata zajlik majd, illetve az orvos is összefoglalja a folyamatot pontról pontra, így azt is, hogy esetlegesen milyen mellékhatásokra lehet számítani. Keresek egy jó vaskos összeget, de ez az, amiről finoman lehet csak beszélni. A fázis egy vizsgálatokban való részvételért az önkéntesek, illetve a vizsgálati résztvevők díjazásban részesülnek. A díjazásnak az összegét azt itt tudjuk megbeszélni, de az általában nem publikus, és a Magyar Etikai Bizottság kérése alapján ezt mi előre nem mondhatjuk el, de itt természetesen a konkrét összeget a vizsgálati résztvevő látja. És alkudozhatok, hogy Nem. A tesztek egy ajánlatot? Ez a hatósági engedélyezési folyamatnak a része, hogy mekkora díjazásban részesülnek az önkéntesek. És egyébként az, hogy nem akarok ezen nagyon lovagolni, de hogy mekkora az összeg, az függ attól, hogy mi az adott készítmény, mennyire kockázatos, vagy mennyit vagyok itt, vagy mennyi... Ez szerintem egy nagyon fontos kérdés, és nem a kockázattól, mert az nem lenne etikus, hanem attól függ, hogy mennyi ideig kell itt lenni, mennyiszer kell visszajönni ambuláns vizsgálatra, mennyi vérvétel van, tehát inkább az önkéntes ráfordított idejét, energiáját fizetjük meg, és nem a kockázatot. Jó, és akkor nem tudom, ebben most benne van az is, hogy mikor és milyen helyzetekben léphetek ki, ha akarok. Nagyon részletesen benne van. Azt tudni kell, hogy az önkéntesen kerül be az ember, és kötődik közöttünk egy kvázi szerződés, de ezt az önkéntes indoklás nélkül fölmondhatja. Természetesen, ha nem tudjuk értékelni a vizsgálatban való részvételt, ez a díjazásban van része, tehát vagy legalábbis akkor az csökkentett díjazás kerül kifizetésre, de semmiféle kötelezettség nincs, tehát vissza lehet lépni a vizsgálattól. Jó, és akkor mondjuk, hogy én ezt itt a toll aláírtam, akkor az még mindig nem vagyok benn, hanem akkor jön egy... Akkor kezdődnek a szűrővizsgálatok.
A szűrővizsgálatok alatt egy nagyon alapos és minden részletre kiterjedő orvosi állapot felmérést kell érteni, kezdve a testsúly, a magasság, a vérnyomás méréstől az EKG-n és a különböző laborvizsgálatokon át egészen a drog és alkohol tesztig. Az önkénteseket a szigorú adatkezelési és személyiségjogi szabályok miatt arccal nem mutatjuk, a felvételeken most látható Tündi viszont vállalta, hogy szerepel, sőt később majd még el is mondja a tapasztalatait. Tehát, hogyha azt mondom, hogy oké, minden, akkor ide lepakolok. Igen, tehát ez nem ugyanaz a nap, mint amikor a szűrés van. Ja, ez már egy másik. Ez egy másik nap, mert hogy addigra meg kell jönni a vérvizsgálat eredményeinek, összeáll az a csomag, ami alapján az információ mennyiség, ami alapján tudjuk, hogy valaki alkalmas a vizsgálatra, vagy nem, mert nem mindenki alkalmas. Körülbelül az 50%-a az egészséges önkénteseknek is kiesik a szűrővizsgálaton. Igen, nagyon sokszor itt derül ki. Igen, hogy mégis dohányzott, pedig nem szabad dohányozni, mert hogy a dohányzást kimutató tesztet is végzünk, vagy pedig kiderül, hogy nem jó a vérnyomása, és volt olyan önkéntesünk, akinél olyan szívritmuszavar derült ki, amivel el is irányítottuk kardiológushoz. Alapesetben tehát csak teljesen egészséges jelentkezők vehetnek részt a vizsgálatokban, vannak viszont olyan helyzetek vagy olyan készítmények, amiket valamilyen konkrét betegséggel rendelkező pácienseken is vizsgálni kell. Tipikus példa erre, amikor olyan onkológiai terápiában résztvevő páciensnél próbálnak ki új hatóanyagot, akinél a korábbiak nem jártak eredménnyel, de ez a ritkább. Az alapeset, hogy az önkénteseknél minden fontosabb egészségügyi értéknek rendben kell lennie. Nagyon szigorú és több oldalas a házirend is. Nem csak dohányozni nem szabad, de az átlag 3-4 napos tartózkodások során például kávét sem szabad inni, vendéget sem lehet fogadni, és saját ételt sem lehet behozni. A lényeg ugyanis, hogy végig kontrollált körülmények között történjen a készítmény tesztelése. Jó, akkor most végül is, ha én ezt élesbe csinálnám, akkor itt lenne a tartózkodási helyen, most elkezdtünk. Igen, ez az egyik szoba a 4-ből, ahol 4 ágy van, és itt történnek a további vizsgálatok, és itt kerül sor magára a vizsgálati készítmény beadására is. Jó, ide készített a kolléganőd egy ilyen tálcát, mondjuk ez érkezne ide, ugye? Így nagyjából, hogyha igen, ez írásba menne. Ami ebből látszik, hogy standardizált az a folyadékmennyiség is, amivel adott esetben egy kapszulát be kell venni. A kapszulát egy műanyag adagolóban kapja meg az önkéntes. Sőt, úgy tudom, meg is kell néznetek, hogy valóban lenyelte. Tehát, hogy... Igen, minden egyes bevétel után száj és kézvizsgálatra kerül sor. De durva. Nehogy lehet, hogy eljátsza. Igen, hogy nem nyelte le, hanem elrejtette a nyelve alatt. Jó, és akkor még ami érdekes, hogy például tehát ezeket a gyógyszereket, vagy ezeket nem tudom, nevezhető ez már gyógyszernek, vagy ez még csak készítménynek? Jelenleg vizsgálati készítménynek nevezzük, ami nagyon érdekes, hogy most vezették be és most lép életbe az új európai gyógyszerreguláció, ahol vizsgálati gyógyszer lesz az új neve ezeknek a készítményeknek. Ezeknek a készítményeknek. Ugye azért is van szükség arra, hogy valaki itt legyen és hosszabb ideig, mert vizsgálni kell reggel, evés előtt, evés után, folyadékbevitellel, vizsgálni kell nőnél, férfinél, idősebbnél, fiatalabbnál, tehát többféle paramétert kell nézni. Tehát a fázis egy vizsgálatok arról szólnak, hogy megtudjuk azt, hogy egy adott vizsgálati készítmény az megfelelően biztonságos-e, milyen dózisban kell adagolni, milyen rendszerességgel kell adagolni, hogyan alakul az az úgynevezett vérgyógyszer szint, amikor egy bevétel után ugye a vérben megemelkedik a gyógyszernek vagy a vizsgálati készítménynek a szintje, és utána az szépen, ahogy a szervezet metabolizálja és kiüríti, az lecseng. Ezt az úgynevezett farmakokinetikai görbe, ezeket vizsgáljuk. Így néz ki az említett farmakokinetikai görbe, ez tehát itt mindennek az alfája és omegája. A lényeg, hogy ennek a magyarosabb nevén vérgyógyszerszint görbének a viselkedését nagyon sok minden befolyásolja, más lehet a formája, ha reggeli után, illetve ha éjgyomorra veszik be a készítményt, más lehet nők és férfiak, idősek és fiatalok esetében, és természetesen más, ha egyszeres vagy többszörös az adagolás. A kontrollált körülmények pedig értelemszerűen ahhoz kellenek, hogy minél pontosabban meg lehessen állapítani, mikor
alakul ki az az állapot, az a vérszint, ami a terápiás célokat szolgálja majd. A görbe vízszintes szála jelzi az eltelt időt, az idő tehát nagyon fontos paraméter itt, de ez abból is kiderül, hogy minden teremben található egy digitális nagykijelzős óra. Ezek az órák GPS alapon folyamatosan egymáshoz vannak hangolva, hiszen még egy-egy másodpercnek is jelentősége lehet abban, hogy mikor veszik be az adott gyógyszert, vagy épp mikor vesznek vért az önkéntestől. Társalgó, nevezhetem így? Ez igen, rekreációs egészen szoba. Jól igen. Önkéntesek adott esetben több napot, akár több hetet is itt töltenek nálunk. Vannak olyan napok, amiket mi azért elég jelentősen lefoglalunk. Tehát amikor van egy ilyen sorozatvérvétel, akkor mindig ott kell lenniük, az elég sok elfoglaltságot jelent nekik. De az idő nagy részében ők Semmi dolguk, azon kívül, hogy itt kell lenni, és megfigyelés alatt kell lenniük. És akkor itt lehet bármit csinálni? Bármit csinálhatnak, olvashatnak, zenét hallgathatnak, játszhatnak, a sétálógépen sétálhatnak. Fontos, hogy én ezt futógépnek neveztem, és mondtad, hogy az nem futógép, mert fizikai erőkifejtést nem végezhetnek, de sétálni szabad, de futni nem szabadna. Igen. Akkor nem lehet VB döntőt sem megnézni, de valaki nagyon szurkol az egyik csapatnak. Igen, de például fekvőtámaszozni sem szabad. Igen, és akkor a kollégáid itt a kollégáim, a nővérek ülnek itt általában, akik a munkájukat végzik, és közben az önkéntesek felügyeletét is. Hogyha valaki mondjuk valamilyen módon rá van kötve bármilyen gépre, akkor ők látják az állatot. Igen, itt van egy központi monitor is, hogyha adott esetben szükséges, akkor az ágy melletti monitorokat is lehet itt látni. Tehát 0-24-es megfigyelés. Adott esetben, ha szükséges, akkor ott mi ezt tudjuk biztosítani. Igen. És már ablakok, ami szerintem még nagyon érdekes, vagy fontos, hogy itt van közvetlenül a Péterfi Sándor utcai kórház mellett vagyunk, és ez egyáltalán nem véletlen. Ez egyáltalán nem véletlen, ez a fázishegy vizsgálatoknak nagy előnye, és Magyarországon előírás is, hogy fázishegy vizsgáló helyett csak kórházi körülmények között lehet működtetni. Tehát bármi probléma, komolyabb probléma felvetődik, adódik, akkor ez az önkéntesek biztonságát szolgálja. Mi szoros kapcsolatban állunk egyébként is a kórházzal, de az intenzív osztállyal különösen. Minden vizsgálatunkról tájékoztatjuk őket. Rendszeresen tartunk úgynevezett vakriasztást, amikor az intenzív osztályos kollégákat áthívjuk, mintha történt volna valamilyen. És akkor, hogy leméritek mennyi időt? És lemérjük, hogy mennyi időt érnek ide. Egyébként a szigorúan szabályozott étkezést is a kórház dietetikusai biztosítják. Az étkezés történhet a szobában, de történhet ebben a kis konyhában is. Van kávéfőző? Van kávéfőző, és amikor nincsen arra vonatkozó megszorítás, hogy mit egyen vagy igyon az önkéntes, akkor koffeinmentes kávét lehet enni. Ihat itt, és ezt is saját maguk ki tudják magukat szolgálni. Használhatják a mikrót. Ez egy reggeli? Ez egy reggeli, igen, ez most érkezett. Egy konkrét? Reggeli, igen. Meg az ebéd is megérkezett. Ja, és itt az ebéd is mellette. Aha. Igen. Amikor sokan vannak benne, akkor nyilván mindenkinek érkezik étel, tehát ennél sokkal nagyobb mennyiségű és át szokott itt folyni. Tényleg az érdekesebb kedvéért. Ja, hát ez egy felszerelt szolgáló. Igen. Hát figyelj, itt túl lehet élni egy pár napot. Igen. És abban az esetben, ha megszorítás van éppen, akkor ez az ajtó csukva van, és ide se lehet bejönni. Mert ott is kártyás. Nincsen nasi. Nincsen nasi. De nem csak a konyha működik kártyás zárral, hanem a kétszintes klinika lényegében minden helyiségének minden ajtaja. A szigorúnak tűnő szabályok ellenére vannak olyan önkéntesek, akik kis túlzással visszajárnak. Tündi például már másodszor van itt. Nagyjából most már ráláttunk, de hogy képzeljünk itt egy napot? Tehát hogy telik reggeltől, onnantól, hogy felkelsz? Felkelünk, általában vérvizsgálattal vagy vérvétellel indul. Van, amikor EKG, vérnyomás, lázmérés is van mellé, attól függ, hogy hányadik napon vagyunk. És négyet voltál? Négyet voltam, igen. És akkor reggeli, utána kicsit később megint egy kis vérvétel, ebéd,
Megint egy kis vérvétel, és akkor az üres időkben pedig bármit lehet csinálni. Tehát akár, ha az embernek olyan a munkája, akkor a munkáját is tudja végezni. És a mellékhatások? Mert te például tudtad, hogy milyen gyógyszerre jössz? Tehát, hogy mi az, amire... Igen, tájékoztattak a szűrővizsgálaton, és le volt írva, hogy ez egy vastagbélgyulladásnak, a gyulladás csökkentő gyógyszerének a fejlesztése. És mellékhatások? Volt, igen, az mind benne volt részletesen a tájékoztatóban. És mi volt? Sorolják, hogy milyen típusú, én nekem erős fejfájás, hány ingerés, hányás volt. De ez ritka, tehát azt mondták, hogy ez elég ritka. Szobatársaknak például semmi problémája nem volt. Tehát még csak a fejük se fáj. És általában az a jellemző. De hát, mint minden gyógyszernél, így se lehet tudni, hogy kinek a szervezete hogyan reagál, tehát előfordul, hogy kinél erősebben, kinél gyengében. De összességében nézve, én azt mondom, hogy ez volt egy nap, és közben pedig egy csomó embernek segíthetek ezzel, hogy részt veszek egy ilyen vizsgálatban. És ez természetesen lehet pénzt is keresni. Minden mellett pénzt is keresek. És mindenkit úgy is az érdekel, hogy mennyit, de azt nem tudom. Hát arról nem nyilatkozhatom, így van. De megéri. Megéri. Visszatérve a folyamathoz, az önkéntesektől tehát napjában többször is vesznek vért, majd a levett vér egy centrifugába kerül, ami elválasztja a vér folyékony részét, a vérplazmát a vérsejtektől. Erre azért van szükség, mert a laborvizsgálatokat a plazmán végzik majd, de nem itt, hanem egy külső laborban. Megy a gép, bent van a vérminta, a levett vér mintája. Igen. Meg lehet azt mondani, hogy a végső gyógyszer hatóanyag tartalmához képest itt a vizsgálatban résztvevő önkéntesek mekkora mennyiséget vagy adagot kapnak? Persze, ez a vizsgálatonként is függ. Az állatkísérletek, a preklinikai vizsgálatok, a toxikológiai vizsgálatok alapján nagyon szigorú módon képletek segítségével meghatározzuk azt a dózist, amelyik az első induló dózis lehet az emberekben. A gyógyszercég az adatok alapján tervez egy várható dózistartományt az emberekben, de ezt nem lehet biztosra tudni, ezért csináljuk a vizsgálatokat. És az a kalkulált kezdő dózis, az a várható terápiás dózisnak töredéke. Tehát töredéke van itt, mint majd a végsőben lesz. Igen, és a mi protokolljaink ezen a töredék dózison kezdődnek, és folyamatosan emelkedő dózisban kapják az önkéntesek, különböző kohortokban. Tehát a legelső kohortban nagyon pici töredéket dózisban, és ez folyamatosan emelkedik, és mi folyamatosan nézzük a vérszintet, hogy mikor és hogyan jelenik meg a vérszint, folyamatosan nézzük, hogy megjelennek-e bizonyos mellékhatások, gyakori például fejfájás, rossz közérzet, és akkor a tolerálhatósági küszöbig el kell menni, vagy pedig azdig a szintig, amit előre meghatároztunk. A fázis egy vizsgálatok során tehát még nem a leendő gyógyszer hatásosságát vizsgálják, hanem a felszívódását, tolerálhatóságát, hogy miként reagál rá a szervezet, hogyan és miként lehet emelni az adagot, és közben hogyan alakul a farmakokinetikai görbe. A vizsgálatok végeztével a kapott eredmények egy adatbázisba kerülnek, és innentől a gyógyszercég, a megrendelő vagy a fejlesztő értékeli az adatokat, és eldönti, hogy engedi-e tovább a készítményt a 2-es, 3-as, illetve a 4-es fázisra. Hány év akkor onnantól, hogy jön az igény a gyógyszercégtől, bekerül a Petri csészébe valami, onnantól, hogy bekerül a gyógyszertár? Ez nagyon jó kérdés. Ez általában egy olyan 5-10 év kell ahhoz, hogy a gyógyszer gondolatból gyógyszer lehessen, inkább 10 év. Jó, és akkor itt jön a kérdés igen, gondoltam. Igen, hogy akkor, miért lehetett hogy akkor azt hogy lehetett megoldani? Igen, ez a vakcina fejlesztés a Covid kapcsán ez egy nagyon speciális helyzet volt. A vakcinafejlesztés nem nulláról indult általában. Tehát ezeket a vakcina típusokat fejleszti különböző vírus betegségekkel. Tehát már megvolt. Hány százalékig állt rendelkezésre? Nem tudom pontosan megmondani, de minden esetre a különböző
szerű vakcinákról beszélünk. Az mRNA-s vakcina az a leginnovatívabb, abból is volt már egyes vírus betegségekre vizsgálat. Az adenovírus típusú vakcinákkal már van tapasztalat, és az elölt vírus tartalmazó vakcinákkal meg hosszú-hosszú évtizedes tapasztalat áll rendelkezésre. De ez nem volt mindelég ahhoz, hogy ez ilyen gyorsan kifejlesztésre kerülhessen. Ennek a hátterében az volt, hogy fölismerte mind a gyógyszeripar, mind a hatóság, hogy itt lépni kell. van, és lépni kell. És általában, amikor mit csinálunk egy normális vizsgálatot, akkor gyűjtjük az adatokat, és így szépen lassan elemezésre kerülnek, megvannak a döntési pontok, és úgy kerülünk a következő döntési pontra, és amikor az összes fázison keresztül ment egy kutatás, fázis 1, 2, 3, akkor utána az egész adatmennyiség kerül be a hatósághoz, és a hatóság akkor kezd rajta dolgozni, és adott esetben egy évig elemzi ezeket. És akkor ez most összecsúszott. És ez most összecsúszott. Olyan szinten összecsúszott, hogy ilyen úgy hívják, hogy rollover engedélyezés, illetve a hatósági értékelés zajlott. Tehát ahogy megszülettek a adatok, egyből a hatóság is elkezdte földolgozni, és így folyamatosan oda-visszajelzés, egy válnak vetve dolgozott a gyógyszeripar a hatósággal a vakcina fejlesztésen. Ez egy paradigmaváltás ebben az egész gyógyszerkutatás, gyógyszerfejlesztés. Hogy így is lehet. Hogy így is lehet. Az Icon egyébként egy nagy nemzetközi cég, több hasonló klinikával. Csehországban, Hollandiában és az USA-ban is klinikai 1-es vizsgálatokat végeznek, míg a világ több más pontján 2-es, 3-as és 4-es fázist. A 2-es, 3-as és 4-es fázisos vizsgálatokra tehát azután kerül sor, hogy a most látott első fázis eredményei alapján a gyógyszercég a készítményt biztonságosnak minősítette. Ezek a vizsgálatok már több ezer ember bevonásával zajlanak, ahhoz például, hogy egy gyógyszer Európában törzskönyvezésre kerülhessen, 2 darab nagy létszámos úgynevezett pivotál végső vizsgálat szükséges. Ha nem is kimerítően, de az idő adta keretek között a fázis 1-es vizsgálatok lényegét megismertük, ám egy terem még kimaradt, úgy teljes a kép, ha ide is benézünk. Ez a hotspot, a legforróbb szoba mondhatnám, de közben mégis a leghidegebb, mert itt vannak a -22, -70 fokon működő hűtők. Fontos hely. Igen, hát ez nagyon fontos, mert hogy a vizsgálatnak az egyik fő értelme az, hogy ezek a minták megszülessenek, és utána elemzésre kerülhessenek. Tehát egyrészt a mintákat is itt tároljátok? A mintákat is itt tároljuk, mondjuk igen. ebben a hűtőben? Például ebben egy -20 fokos hűtőben, csúd is visszakérnek. Egyből el is kell jelezni a rendszer, hogyha... És így érkeznek a azok a vizsgálati készítmények, amik fagyasztottan érkeznek, azok is bekerülnek hűtőszekrényekbe, amik szobahőmérsékleten tárolandók, azok pedig szobahőmérsékleten tárolódnak, szintén ebben a szobában. Ha ezt nem is, de mutass már akkor mondjuk szobahőmérséklet, hogy hozzátok ez érkezik, Hozzánk egy kurír cég hozza a vizsgálati készítményt a megfelelő kontrollált körülmények között. Ez már ki van bontva, tehát ez már korábban részben használva is volt. És megmondhatod, hogy ez mondjuk milyen betegség ellen Ez egy olyan készülhet? készítmény, amit gyulladásos bélbetegségek gyógyítására fejleszt a gyógyszercég, de nálunk még egészséges önkéntesek kapták, tehát nem betegek. Még egy dolog eszembe jutott, hogy végig ezt csak így, nem mutatom a kamerának, de akkor végig ez. És akkor az még érdekes, hogy én bemegyek a gyógyszertárba, és veszek bármilyen gyógyszert lényegében, akkor az pár évvel ezelőtt egy ilyen fázison keresztül ment. Mindenképp. És akkor is ez egy válasz is lehet arra, mert azért sok támadás éri, nem? Nem tudom, a gyógyszer kísérletekben résztvevőket, hogy nem, tehát te tudod, hogy miket. Igen, hát sok kritikát szoktak megfogalmazni, hogy miért kell a gyógyszerkísérleteket csinálni. Mi nem is használjuk a kísérlet szót, ez egy kutatás, és ahhoz, hogy az ember, amikor beteg, a betegségére
biztosan hatékony és biztonságos gyógyszert kaphasson, ahhoz ezt vizsgálni kell, hogy ez tényleg hatékony-e és biztonságos-e, ez pedig kontrollált körülmények között lehet csak meghatározni, és ez a kontrollált körülmény a klinikai vizsgálatok sora, kezdve a fázis 1 vizsgálattal, folytatva a fázis 2-vel és a fázis 3-mal. És a fázis 3 vizsgálatok után kerül az összes adat a hatósághoz az engedélyezésre, amit beszéltük az előbb a vakcina kapcsán, a hatóság értékel, mindig egy rizikó előny mérlegelés történik, és abban az esetben, ha azt lehet mondani, hogy igen, hatékony és biztonságos, akkor engedélyezik a gyógyszert. Na hát remélem érdemes volt végignézni ezt a videót, próbáltam most is egy kevéssé ismert és talán sok félinformációval terhelt területet körbejárni, bemutatni. Kommentben írjátok meg nyugodtan, ti mit gondoltok a témáról, vagy netán van-e már saját tapasztalatotok. A videóm az ICON Budapest klinikai kutatás támogatásával készült.